A Szent István Művelődési Házban folytatódott az előadás sorozat, amelyben az érdeklődők megismerhetik a népi kultúra, a népzene hagyományait. Kedden a Szent István Népzenei Műhely Szimbólumok Népzenei Világunkban címmel az elfeledett, elhomályosult és élő szimbólumok népi kultúránkban és a mai életünkben élő zenével gazdagított előadásra került sor. Tisztaság, tisztesség, a tisztaság mint szimbólum a népdalokban címmel. A tisztaság az egy olyan fogalom, ami mindenkit nagyon-nagyon személyesen érint. Gondoljunk csak arra, hogyha valakivel találkozunk, aki nálunk kevésbé tiszta, vagy a mi fogalmaink szerint kevésbé tiszta, akkor mi minden sorakozik még ott amellett, hogy esetleg látunk valami fizikai szennyeződést, amellé mindjárt felsorakoznak mindenféle más fogalmak is. Szabó Zoltán, a korszakos népzenész megerősítette, fontos, hogy a valaha volt hagyományok kincsestára, a népi kultúra gyöngyszemei, a Kárpát-medencei gyűjtések sokszínűsége továbbra is fellelhető legyen az előadásokban. Gyakorlatilag olyan kis népdalokról van szó, ezt lekísérni, zeneileg egy picit érdekessé tenni, ez egy nagy kihívás és nagyon nehéz feladat. De persze segítségünkre van, mert hogy ugye a Kárpát-medence hagyományanyaga az gyakorlatilag a 2000-es évig elvezethető. Az előadás megerősítést nyújtott, hiszen egy olyan világba kalauzolt el a nézőket, amely eredendően mutatja meg gyökereinket, a mindennapok és az ünnepek szimbolikáját.